Na, nem kell itt hepciázni, itt vagyok, na. Kér valaki pizzát. Azt mondtad, vegyek neked. Most már adhatsz. Mindjárt elkezdem, azon gondolkodok, hogy kéne kényelmesbe vágnom magamat. Ne kapjak idegérgörcsöt. Agyérgörcsöt. Mindegy, ez még nem kell. Ja, igen. Szóval most meg elkezdem. Amúgy most nem vagyunk olyan rossz résznél, mert tegnap megcsináltuk a rossz részeket, szóval... No probs. Itt egy tixó, most teszem a pizzát. Hát, kösz. Figyelj, amúgy magamnak sincs pénz pizzára, nem hogy még másnak. Úgyhogy nekem te neked nem mondjál, hát mert még magamnak se tudok venni, fú de halk. Mire a macskusz válaszolt, hogy vesz neked? Az szép, ezt majd már lebeszélem a macskusszal. Amúgy jól működik, semmi, nem hallotok semmit a háttérben, mert múltkor véletlen ott hagytam a videó letöltést, és közben ment a hang. Mert a TikTok egy live stúdiója szereti random visszakapcsolni, miután megállítom. Igen. Nem küldötök elég pénzt. Küldjetek egy univerzumot. Amúgy nem értem, random emberek párbajoznak, arra küldenek univerzumot, nekem, mint aki... Nekem, mint aki majd megpusztul, az nem kap. Amúgy akkor egy geci vagyok saját magammal. Mert... Nem... Ja. Szegény. Hogy mi a neve? Ne szapáljunk együtt. Hát, várj, föl kell dugnom töltőre a telefonon. Szóval, hogy akkor egy geci vagyok, mert itt hagytam ezt magamnak itt abba, szóval... Múltbeli Fanni, imádlak. Jó, ezt a fost meg elkezdjük. Nem szeretem ezt, ez egy szar. Itt kell vele így menni, így. Maradjon itt, de valamivel le kell állítani, csak nincs nálam semmi olyan szerintem. Várja, visszacsalom ide. Ez még kösz. Ilyenkor kellene. Várjál. De nem áll. Apát faszád, de utálom ezt a részét amúgy. Nagyon idegesítő. Gyere. Jó. Ez a köcsög engem szokott lelökni. Halló! Amúgy van hílem? Valószínűleg nincs. Adném? Persze, hogy nincs, hát ebből halál. Gyere! Nem tudom kidógyolni se, az a baj. Ez egy szégyenrakás. Hallod? Ez egy... Ja, mondjuk annyira nem is sebződök, szóval ez jó, mert nemrég szedtem be hílt. Cucc. Nem ide. Flash granát, az jó dolog amúgy. Várjál. Kurva. Maradjon is ott. Nekem 3-szor kell levinni. Igen. Mi van? Megvan az az érzés, amikor hónapokon át próbálkozom valakinél, majd boom összejött valakivel, hogy mi összejött hirtelen valakivel. Nincs ilyen, Nekem nincs ilyen érzésem. Életemben nem fordult ilyen velem elő. Az úgy jó. Életemben nem fordult ilyen velem elő. Mivel bevallom, nekem soha nem volt kapcsolatom. Én mindig is magányos lélek voltam eddig. Elég volt kétszer leütni, ez a harmadik volt. Szóval, hogy én magányosan élem az életem. Nekem nem kell senki. Amúgy itt van előttem valami. Ja, itt, aha. Jó. Úgyhogy sajnos az érzés nincs meg, de te mondod, én elhiszem neked. Ebben nem tudom mi kell. Ebbe ez kell. Mindent megtöltünk, és akkor úgy jó. Így. Szegény. Hogy magányosan élem az életem, és hogy nem volt még sosem kapcsolatom. De azt mondta a hack, hogy ezt nem szabad kijelenteni. De kijelentem. Ide kerültünk vissza.
De most kis autószév is, akkor mehet. Hú, de jó nektek. Nekem tényleg sana volt senki. Nem is kell. Itt van egy bogár, ez miért? Kullancs? Á, ez még él! Ah! Elugrott a bogár. Ó, ez itt ugrál a lábamon. Ó, valami bolha itt volt rajtam, hogy kutyáztam, úgyhogy itt mászott rajtam valami mutáns bolha, és elrepült. Ha jó van, meg kellett volna ölni. Chicken nugget farmot. Nekem sincsen. Sherry's been implanted. She can't be saved. Are you fucking kidding me? You're her mother. Get in here! You don't understand. William is still out there, and if Az I ami don't amúgy egy stop it, undorító nő szeme, This utálom. conversation is over! Ja, értem. Hát össze is akartam nyomni amúgy. De most már nem találom. I can treat her in my lab. It's not far away. Hát ez aztán jó, gyors vége lett. Tök jó. Fú, nekem szerencsére ilyen problémáim nincsenek, mert soha nem volt ezzel There's not gondom. enough time. Millions of lives are at stake. Gyere, nem tudok mondani semmit. Nem tudom, nem tapasztaltam, de lehet nem is szeretném, nem tenne jót. Goodbye. Leghosszabb kapcsolat a 7 hónapos. Sherry, don't worry. I'll get you whatever you need, okay? Aj, gyerek. Oh, why are you doing this? Because I care. Elhagyott, mert fiatalabb voltam. Ó, bezarsz. Hogy lehet ilyen ondokokért elhagyni valakit? Legalábbis akkor ne jött volna veled össze. Hova kell menni? A labba. Aha, akkor most kő. Ide föl. Várjál. Ja, nem, várjál, mi van? De. Én tudok vele futni. Ez ilyen kis romcsi. Tökéletes. Remélem pont belepislogott. Ned said her lab's not far. Mindig ezen végok. Elhagyott, mert fiatalabb voltam, gyerek. Jaha. Akarjuk tudni, mit vallod be? Azt amúgy sajnálom. Elég undorító emberek vannak. Undorítóan viselkednek másokkal is, meg ilyenek, szóval. Nem tudom, én nem tudnék ilyeneket csinálni. Tesómnak. Idősebb nálad a tesód, vagy fiatalabb, és a másik, hogy lánya vagy fiú. Hogyha lány, akkor mindent megértek, ha fiú, akkor is. Good. Amúgy engem is érdekel, mondd már meg. Tényleg én is. Most jön a laboros rész, amit utálok, már sokáig tartom, hogy megszerezzük azt a szart, ami kell. Kis speedrun. Okay. Here you go. Just Hello. hold on, Sherry, okay? Semmi. You're gonna be just fine. Okay. Fiatasom, és ikrek Better vagyunk, check csak két everything. másodosebb csavart There's meg. no turning Ja back. tényleg, te mondtad, hogy ikrek vagytok. Fú, az a baj, hogy annyira nem emlékszek rá, és annyira nem akarok gonosz lenni, de annyian mondotok mindenféle dolgot, hogy nem emlékszek rá. Hogy nagyon sokan vagytok, ahhoz képest, és melyikre kell a másik oldal. És olyan sokat mondotok, és az a baj, annyira nem tudom megjegyezni, hogy ki melyiket mondta, és ezt teljesen elfelejtem, úgyhogy tök sok dolgot vissza fogok kérdezni. De ja, nagyjából kezdem a lort vágni az embereknek. This tram is bound for Nest. Do not exit until the final destination. Ja, de gáz. Ez tényleg gáz. Hey. Are you okay? Your jacket's so warm. Szóval, hogy ez... My brother gave it to Hát, me. ok. You know it's supposed Nem to tudok be valamit csinálni, de azért nézd a streamet, mert mostanában kevesebben néznek, egy ilyen flop erába vagyok I mostanában. don't know what I'd do without you. Are you kidding me? De úgy tényleg ez kínos, hogy így hazavitte. You were doing Most just nem fine tudom, without me. hazaviszi, az I meg came az, hogy along and got oké, you all de sorts of nem trouble. tudom. Nem tudom, kinek mi fér bele.
charity? It's from my mom. For my birthday last year. All I really wanted was for her to be home more. Jaha, I hát know akkor úgy it tényleg seems gáz. like your mom. Én hazamentem volna az esőbe, hát kit érdekel, gyalázok. Hey, Sherry, come here. De én nem tudom, nehéz lenne egy embert úgy elfelejteni, hogy 5 évig együtt volt vele, aztán egyszer csak úgy bye-bye eltűnik. Hang in there, De ez okay? csak a saját véleményem amúgy. Nem tudom, én nem tudnám csinálni. It's okay. I've got you. Come on. Tudod, a TikTok annyira rosszul írja ki a nézőket, olyan keveseket ír ki, de amúgy folyamat látom, hogy kiírja, hogy csatlakoztak, meg amúgy 3 minimum benn vagyunk, szóval ez egy fos. Fos a rendszer. Ó. Oh. Azért gáz. Nincs loot. Nincs. I'm getting you treatment. Just hold on, Sherry. It's okay. Ja, de az is fél évig tök szar volt. Fél Stand évig. clear until the doors are fully open. Az ugyanúgy For your borzasztó. safety, stand clear until the doors are fully open. For your safety, stand clear until the doors. Welcome to Nest. Enjoy your visit. Utálom ezt a helyszínt amúgy. Nagyon utálom. Megszokás. Okay. Ó. Hát az is igen. Főleg nekem van egy ilyen izém, hogy nehezebben engedek-e dolgokat, és nekem szerintem tovább tartana sokkal. Megtaláltam ezt a bulhagecit, itt mászik a kezemen. Most elment. Nem, itt There's van. gotta be something here. Haj már meg, hát miből van ez, bazd meg. Antiviral Kőből? agent. That's it. That's gotta be it. Még mindig él, haló. Ne éljél, halljál. Hey, Sherry. I gotta go. You stay right here, though, okay? Fúj, ez pattant. Ez mi volt, valami tetű? I promise. Fúj, ez valami bolha volt, de én... és ilyen pattant, de tetű nem lehetett. Jó, mindjárt most traumát kaptam. Mindjárt, pillanat. Ja, újra néztem azt a játékot, amiről tegnap beszéltem, és rájöttem, hogy hiába fikázom mindenki, ez egy atom jó játék, és meg akarom venni. Úgyhogy utaljatok 12 000 forintot, hogy legyen rá pénzem, köszi. Várjál, jaj. Nem már! Úristen, de kínos. Ó, tehát úgy. Undorítóan kínos, ez szégyen. Nagyon rossz. Undorító egy nőszemély. Azt kívánom, hogy legyen terhes. Mi a fasz, hogy lehet ilyeneket mondani? Ó. Istenem, de kínos. Most autószévet nem akarok lementeni amúgy. Volt egy autószév, szóval nem lesz mentés. Van valami ebbe? Mondom ebbe. Nem kell semmi. Szerintem ez se kell már amúgy. Oké, hogy nem használtuk mindenhova kéne. De ide már nem kell. Szerintem. Ez fele kellett volna izéba. Úgyhogy ezt ide is elteszem, mert ez nem kell. Hello. Aj. Már itt volt valami irat a falon, meg kell nézni. Oké. Úgyis majd elmondjátok, ha nem értek valamit. Authorized staff only beyond this point. Guests Tudom, hogy- must refrain from entering. Tudom, hogy beleteltem. Ja, de mi van? Tudom, hogy beleteltem, hogy nem kell, de beletettem. Várjál. Ó. Ez kínos. Itt mik vannak amúgy? Én nem fogok majd kijönni, nem? Úgyhogy ide nem tudok bemenni. Ja, de be tudok. Wording nem engedett, na. Szóval tudom, hogy beleteltem, ami nem kell. Tudok róla, köszönöm. Csak
nem tudtam, hogy ez kell-e még. Mert hogyha még kell, akkor nem rakom el. Jó, Isten. Várjál. De ez se halt meg amúgy. Hello. Úristen, de rossz. Ne. Sokan vannak. Ember, az egy szégyen. Legalább lehetne dodge-olni, vagy valami. Hírem sincs. Ne. Menj. Úristen. Mindjárt. Hát, ha megveszem a izét, tudnak mászni ezen? Ha megveszem mi ez? A pluszt, akkor igen, de meg akarom venni, csak nem most. Szóval tervezem megvenni, mert azért hülye nem vagyok, az jó dolog. Csak majd amikor lesz rá pénzem, mert csóró vagyok. Mármint úgy, hogy havonta legyen rá pénzem, nem csak úgy random. Nincs itt heal, ez de fos. Nem, csak én meg mindjárt meghalok. Hello, jól vagyok, hello. Agyfasz a köbön. Nagyon nagy fasz. Engedjél? Ez mi? Jó lesz. Uff. Jó, várjál, most gondolkodok, hogy ja, ide kell ez a fors, ami nincs nálam. Ez mi? Ó. Várjál. Ó. Mit írtok? Hello. Jaj, köszönöm az ajándékokat, most nézem. Ó, Isten, köszönöm. Köszönöm szépen, most már biztos nem halok éhen. Na, azért vannak rajtam ilyen bolhák, mert felemeltem a kutyámat, és ő kicsit az. Jó hallani a hangom, örülök. Kellemes, nagyon tudom. Aj. Mindjárt nézem, mit írtak. Ez most melyik? Hát a 2, csak most éppen haldoklom. A halál szélén állok, mert nincs hílem, mert az a játék nem ad. Úgy döntött, hogy nem ad. Úgyhogy ezt most megizélom, és rálövök egy olyat, hogy beszar. Beszarik. Igen. This should come in handy. Nem nyílik ki? Ja, mert föl kéne kapcsolni az árat. De kurva észtéles. Ez nem a 3. Ez a 2, de ez egy rakatfos ilyen félre. Te hallod? Nem igaz, ennyitől nem hal meg, legalább ennyitől halna meg, tudod? Nem sikerül neki ennyitől sem meghalnia. Ez nagyon kínos. Van még nála valami? 2 kés? Ja, tényleg. Már belebögtem. Jó. Te hallod, nem ad! Ne idegelj, hát tudom, hogy nem ad. De belövök nekik. Én nem ide. Itt csak kell az a szar, ami nincs itt. Meg tudom, hogy itt van cucc. Most nem kell. Megyünk tovább. Azt, amennyien vannak, te jó Isten. Nem szeretem ezt a részt a játékba. Dr. Lee, your presence is urgently requested by Chief Cartwright in the East area. Nem? Ide. Azt értem, hogy próbálsz, csak ezt én nem értem. Érted? Így nem jön össze a dolog. És most kell azt, hogy ezt a szart is itt meg kell találni, és nem tudom hol van, mert amúgy itt kéne ennél lennie. Nagyon rossz. Hát tényleg. Hello.
Hello, hello, hello. Mm, itt kell, azt hiszem, úgy. Köszönöm a követést. Az a vicces, hogy amióta játszok, folyamatosan ugye követnek be az emberek, és még mindig ugyanannyi követőm van. Ez hogy van? Amúgy, őszintén. Nem úgy tényleg. Teljesen őszintén, hogy azért most hogy van? Nem értem. Nem jön ki a matek. Véletlen kiléptél? Hogy merészeltél kilépni? Véletlenül. Nem szabad kilépni, még véletlenül sem. Ez egy undorító dolog volt, hogy merted. Itt van valami cucc? Ja, itt mentés van. Minek az? Hello. Hát igen, nem is szabad kérdezni. Köszönöm a sivecskét. Aha. Hát annyira nem. Botok elment. Ja, bocs. Fú, annyira régen játszottam ezzel fossal, annyira nem tudom, merre kell menni. Erre. Ja. Mindig azt hittem, hogy ez valami tündér amúgy, mint a Shrekbe. Nem tudom miért. Meg először játszottam, azt hittem, ez valami tündér. Vagy valami, nem tudom, nem jött össze, hogy mézből lehet, már akkor is kellett volna szemüveget vennem. Ez mi? Ja, ez kell, ez a szar. Lehet tök szar, rossz fele jövök, már annyira nem emlékszek erre a fosra. Az játék olyan, hogy ő csak agyfasz, nem tudom miért ezzel játszok. Amúgy. Megjött hozzá a kedvem. Mindenki 4-jel játszik, és miért játszok azzal? Lehet azt is elő kéne majd venni. Egyszer, valamikor. Ne futok. Ez mi? Ez kell. Aha, pedig Clary jobb amúgy is fokkal. Hú, de ez csúnya, de hagyjál! Várjál? Tessék. Meg itt el tudok addig mellette. Úgy. Megoldottuk. Nem tudom, melyiket kell keverni melyikkel. Legyen ez, meg ez. Úgy. És akkor ezt meg össze tudom keverni ezzel. Tökéletes. Nem tudom, miért nem viszed ki Claryt, pedig az is tök jó. És hát itt jön mögöttem. Ja, ez nem az. Én Claryt jobban szeretem, mint Leonét amúgy, mert nem tudom, Clary érdekesebb. És nem tudom, az övé jobban tetszik. Egyszerűen ennyi. Te hallod, ne lépkedj ki, meglépjél vissza, mert látlak. Fú, jaj. Hát igen. Jaj, de most adja oda. Ó. Az baj, nem tudom már hova kell menni. Leon. Igen. De miért Evil írod, úristen? Lion. Na várjál. Azt hiszem ezek a kódok, hogy ez, meg ez, meg ez, meg ez. Azt hiszem. Jó, oké. Meg az a kód, hogy ez, meg azt hiszem ez, azt hiszem, meg ez, meg ez. Megoldottuk. Gyors volt? Nem baszakszunk. Igen, abban van a kislány. Mit írtok? Miért kell nagy gépigény? Meg kurva nagy a játék. Más hát, hogy na. Ja, értem. Hát meg alapból nagy játék, meg a, hát nem tudom, a minőséges azért nagyobb. Ezért kell venni PS-t. Azon fut, csak nem olyan jó a minősége. És most jön az, hogy fasz tudja melyik szobába kell menni, úgyhogy elindulok valamerre. Na, melyik kötök és csúnyát? Azon gondolkodok, hogy örülök, hogy merre kell elmenni, hogy most kell lefele, vagy most kell ide balra. De talán most kell ide balra, az van, nem tudom.
Úgyhogy én csak elindulok, amerre látok. Azt már nem tudom hol főszedni. Akkor legyen, kitöröljük ezt, mert szar. Így, és ezt főszedjük, mert ez majd még jó lesz. Bocs. Nem tudom hova kell menni. Annyira nem emlékszek már a játékra. Ide kell, nem? Ja, akkor jó fele jöttünk. Ja, aha. Hello, hello. Hát mert lehet nem jó hozzá a géped akkor, vagy nem tudom mit van. Az baj, nem értek hozzá, mindjárt. Mert nekem fut. Szóval nekem működik. Ja, akkor jó helyen vagyok, oké. És akkor most jön az, hogy a taktika, nem tudom. Nem ezt akartam amúgy. Mondjuk legyen, nem fordítva. Mondjuk ez. Fogalmam sincs, mit csinálok. Aha, és ez így nem jó. Ne kérdezzétek, mit csinálok. Jó, tudom, hogy a piros csíkig kell, csak nem tudom, mit csinálok. Jó, úgyhogy csinálok valamit. Nem tudom mit, én se tudom, én csak csinálom addig, amíg jó nem lesz. És akkor így megy bele az egész, aha. És ezt bele. Így, szóval nem tudom, mit csinálok amúgy. Micsoda a Leon sztoriába itt jelent meg. Micsoda? Nem értem, mit akarsz. Ez így nem lesz jó. Ezt mondjuk áttöltjük ebbe. Ezt meg így megcseréljük. Nem, így. Ezt meg mondjuk így. Ezt meg mondjuk így. Ezt meg mondjuk így. Csak ezt meg mondjuk bele. De ez is sok lesz szerintem. Nem tudom, hát engem mit érdekel, én csak csinálom. Ezt mondjuk. Ezt megcseréljük. És így. Látod? Lelassítani, nem tudom, melyről beszélsz. Szerintem is. De megcsináltam, látod, azért annyira hülye nem vagyok, pedig azt hittem, hogy az vagyok. Ennek van valamilyen? Ó, ez jó cucc. Nem tudom mibe belerakni, szóval. Ugye? Mi? Ja, aha. Hát jó, hát én nem értem sosem, mit akartok mondani. Én ehhez már hülye vagyok, öreg vagyok. És akkor itt már nincs cucc, de elvileg van. Ja, itt. Az egyik nem kell, ezt kitörlöm. Szia. Jó, tudom, hogy kéne, de most nem mit csinálják vele. Az baj, nincs olyan fegyverem, ami jó lenne ezek ellen. Ó, hagyja. Ilyen hangjuk van. Nem hasonlít szerintem, de... Tudom, de ez még nem a nemezés. Ez a Mr. Bean. Ja, amúgy tényleg nagyon rossz. Erre van valami? Cucc, nem? Nem tudom, én a kettővel nem szeretek játszani, mivel nem bírom megcsinálni. Ez egy olyan játék, amit rosszul vagyok. Tényleg. Ettől a játéktól rosszul vagyok, és ilyenem sincsen. De igen, ja. Kéne egy autószév amúgy. De nem tudok bejönni a WC-be? Ja nem, de majd később tudok. Mit töröljek ki? Az a baj, nincs semmi, amit ki tudnék törölni. Hát mindegy. Ezt felszedem, és összekeverem ezzel. Akkor ezt meg megeszem majd mindjárt. Ja, de tudom, a másikra gondolt.
Ez nem kell. Ide kell ez a force, ami nekem nincs meg, mert ez a first round, értem. Second roundba megkapod a legalább. Ne, wifi kell hozzá. Hol találom ezt a force? Nem tudom, hol van. Amúgy az baj. Nem tudom, így lelőni így innen. Így. Hogy? Akkor nem esik rám. Csak azért. Ja, ez meg a szar, ez meg itt lesz, nem? Itt, aha. Tehát van egy zombá, én ezt le kéne lőni a rosszabbbe. Apád, hogy pont lehajolsz amúgy. Na, nyomoronc. Megint van ilyen... meg itt is van valami... Nika, szerintem... Igen? Aha, szerintem se létezel. Ez csak egy illúzió, te nem létezel, és én sem. Ja, de amúgy tök hülye vagyok. Mégsem vagyok az. Hogy ezt fel kéne szedni, én azt találtam ki, de nincs hova. Amúgy ezt lehet ki kéne törölni, szóval sajnálom. Kell a hely. Minden kis kizó. Tényleg amúgy. Te úristen, mi van itt? Úgyis most visszakerültünk ide. Most vissza kell lemenni. Hát Mr. Bean! De ezzel meg nem fogom tudni lelőni. Ez nem lesz így jó. Hopp. Látod? Mert ez nem ér semmit. Lövöm. Ne. Ezek tudom, hogy nagyot ütnek, az a baj. De ez nincs itt fegyverem sem amúgy, haló. Ez egy fos. Amúgy errefele megyek vissza inkább, azon gondolkodtam. Elkenem magam az ajtón. Ne, halljál. Hallod, mi az, hogy ettől nem halsz meg? Apád faszát akkor. Itt is van még. Hallod, minek ennyi? Na, taka. Én ezektől félek, na. Várjál. Hát tényleg mesterlövész vagyok, kikérem magamnak. Nekem tényeket nem mondjatok, hogy nem. Várjál, amúgy szomjas vagyok. Fáj a fejem. Na várjál. Én tényleg a legjobb vagyok. Dögöljek meg. Nem kell izéni. Én mindenben nagyon jó vagyok, profi. Csak nem hiszi el, az gonosz. Az a hater, az csak utál. Úgyhogy, igen. I am the best. Fú, hogy ezeknek a játékoknak a végén annyira utálom. Annyira idegesítő, és a hajam is idegesít, és itt nincs szóc. Nincs, akkor is idegesít. Ezek a csúnyák is rám támadnak. Hát, de seg belőlek, tegnap megbeszéltük. Elveszem a Hello Kitty irattartódat, rendelj nekem is a femuró. Vázom, majd nem tudom mivel lelőni, ne. Mik vannak itt? Nagyon rossz. Hát igen, azóta már nagy spanok vagyunk. Nem tudom melyik kell oda, nem érdekel. Melyik kell ide? A Murph kell ide. Igen. Hát igen. Nekem kell és kész. Itt megy egy bogár. Vagy az izéba is ott ment? Vagy csak nekem? Te jóisten, mi van itt? Egy kész háborúba érzem magam. Mit
nincs nálam olyan fegyver, amivel őket le tudnám lövöldözni, hogy csak szenvedéssel, szóval nem szarakodok én velük. Ez miért nem nyílik? Hallod? Error volt, nem már. Akkor mi van? Te hallod, ez egy agyfal. Robbanj föl. De miért volt error? Pedig jól csináltam, vagy nem jóra csináltam. Ja, mert nem raktam bele véletlenül, pedig beleraktam amúgy. Miért error? Ez egy fos. Ja, mert mufra csináltam. Mufra csináltam. Nem jó, nem jó. Amúgy köszi szólta. Elnyomtam, hát nem, erre kellett volna, more. Ha, haló. Ez hogy jó? Kicsit jobbrább. Ez nem jó, sehogy, ez egy fos. Hát elmegyek érte, elveszem. De hallod, ez nem jó sehogy, ezt visszapörgetem. Egyszer csak jó lesz, nem? Úgy. Úgy, most jó. Na, kurványád. Új. Itt már nincs semmi, meghaltam. Bazd meg. De kellett volna mentem. Nem tettem meg. Hát de jó, de hírt se ad a játék, ez egy fosrakás. De hogy az én hibám volt, mert nem jól néztem. Most... Én is, ne aggódj. És jé, egy lány, úristen. Úristen, új dolgok történnek, nem csak fiúk vannak a streamemen. Aha, jó van, én nem zavar ki, mit csinál. Guszta, ugye? Kis fénycsé. Aj, de most olyan buzi részre fog visszarakni. Nem akarom. Most hol vagyok? Ez hol van? Ó, bazd meg. És akkor ilyenkor még nem szereztük meg azt a szart, ugye? Vagy megszereztük már, haló? Ja nem. Nem megölöm magam. Ez a játék szar. De hallod, én ezt visszaviszem a boltba, onnan elhoztam. Ja, itt van cucc amúgy. Tényleg? Aj. Attól meg fiú vagy. Nem kell itt izénni. Úgy, csak ezt meg nem tudom, mit csinálok vele, de megeszem. Vagy én nem tudom. És ide nem tudok most még bejönni, azt hiszem, ugye? Ide rosszul megijedtem tőle, nem érdekel, szia! Legnehezebb, hát az olyan rohadt könnyű, hogy csukott szemmel kiviszem, hogy lenne nehéz a Resident Evil 4, úristen. A feltételezés is rossz volt. A Resident Evil az rohadtul nem nehéz, az csak könnyű, csak idegesítő részek vannak benne, amitől agyfaszt kapsz. Ne hajoljon ki a lövésemből megint. Ezt mondom, hogy erre mennek el a izéim, a töltényeim, mert ez odaugrik elém. De miért teszi? Senki sem tudja. Áú. Elrúgtam a tehetségét. Szóval szerintem nem néz a Resident Evil 4. Tök könnyű. Jó, ezt kitörlöm, hogy én nem tudom, ezzel csinálok. Megeszem. Ezt törlöm ki, ez egy fors, az nem kell. Úgyse azt a fegyvert használom. Vagy hogy de csak, hogy Ashley. Hát Ashley-t szeretem, aranyom. Agyfasz kicsit, de amúgy csipom. Jó, az meg ott marad, nem kell. Ezt kinyitom. Itt lementem gyors, mert idegbeteg leszek.
Hát a remake az könnyű, de amúgy a régi nem. Vagy hát a régit azt nem tudom. De én mindig a remake-ről beszélek, ezt már hozzá lehet szokni, de várj, megint is szoknak ki, száradok. Szóval, hogy én a remake-ről szoktam beszélni. Ashley elmegy, a régibe elvileg idegesítőbb volt. Amúgy bírom Ashley-t, kis kedves. Van róla poszterem a falon, mondjuk rajta van Leon is. Jó, most itt kerülőt teszünk. Amúgy nagy kerülőt. Megijedtem. Én megölöm. Hagyd már meg, na. Hagyja vissza a késemet. Visszatérted, de jó. Leon Daddy. Hát igen. És ezt, hogy Evil merted írni a nevét, ez undorító dolog volt. Ez tőled, ez tényleg, ez olyan volt, hogy ki a faszom írja Evil. Az nem Leon, az Lion. Meg végleg Lion. Igen. Úgyhogy... Hát igen, mert amúgy elrabolják, de amúgy nem nehéz megakadályozni, hogy elrabolják. Azt a getti, mi van itt. Aha, és ez már nem jó. Fuss el. Ne! Ilyet még véletlenül is rossz volt elérni. Most elvileg jól állunk, nem? Ja de. Holnap mész érte. Un forastero. Ha figyelj, ha van fagyid, akkor adjál már belőle, könyörgök. Nagyon szeretem a fagyit. Úgyhogy könyörgök, adj a fagyidból. Jó? Úgyhogy kérek fagyit. És érdekel a házat. Sziasztok! Remélem báron belehaltak. Úgy amúgy. Welcome back. You have 5 new messages. Jó, akkor megvigasztallak, kiengesztellek. Csak adj fagyit. Damn. Should have packed my parka. Parka? Mi ez a parka? De nem ide kell most, ja de. Ugye? Nekem de jó. Ja, valószínűleg. In progress. Fú, de jó lenne, ennyivel vége lenne a játéknak amúgy. Nem szeretem a végét. Hát ez tényleg undorítóan hangzik amúgy. Kedvesnek akartam tűnni, de utálom. Ugye? Aha, kiengesztellek, ez ilyen... Ez ilyen... Ja, én is a megvigasztalnit szoktam használni, csak most... Litten lőttem. Fú, rá belakadt a hajam a fülbevalomba. Várj, ez nagyon nem jó. Geci, mi a faszért a fülbevalomba. Így. Akkor 7 hónapos kutyagumi. Gyerek. Cooling complete. Ja, itt elvileg már nincs több cucc. És akkor most kell... elvileg visszamenni. Aztán. És akkor kapjuk meg a 3-as szintet. Én erre megyek. De erre kell. Nem akarok a növényszörnyekkel megharcolni. Egyből kinyír.
Aha. Úgy emlékeztem rá, hogy nem öl meg egyből. Hát ez szed. Jó ét. Ez kínos. Kínos, kínos. Kínos. Nagyon kínos. Mennyire nagyon. Nem baj. Tudom, hogy mindjárt jön. Aj, a kurva életben. Miért kell megdögleni? Miért döglök meg? Miért? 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 Na, nem akarok megdögleni folyamat. Nem akarom. Az orvos, nem akarom. Miért nincs autószép több ebbe a játékba? Utálom ezt a játékot. Mit csinálok? Utálom. És hogy miért? Hát nem látod. Tök fölösleges itt bármit is legyőzni, mert egyszerűen nem érdekel senkit. Úgy őszintén amúgy tényleg, ez egy szar, azt tudom merre kell húzogatni ezt a fost, úgy. Tényleg. Azt a kurva gecit. Ne ugorj rám! Úgy. Murf. Fú, de jó a second round amúgy, sokkal könnyebb. Hagyjatok! Haló? Ja már, de itt volt... Ez hülye. Itt volt nálam a izé, hogy miért nem foglalkozott vele akkor. Ez egy fos, ez egy fosrakás. Mi ez? Egy Welcome fos. back, Dr. Lee. You have Apád a 5 doktor new Lee, messages. adjál már. Mindjárt megnézem, mit írogattok. Should have hacked my parka. Parka, mi ez a parka? Mi mindig nem tudom. Meg itt a nyugdíj és meg hát tényleg amúgy, fú, menne a rosszabb hajnali 5-kor oda. Cooling sequence in progress. 5-kor nyit a Penny, nem 6-kor? Fú, apukám szokott néha így időbe menni munka után, ezékor hajnali hétre, azt hiszem. Csúri. Cooling complete. Nem érdekel, hogy van ilyen por. Nem kérünk belőle. De most ugyanarra megyek vissza, mert azt a jobban kedvelem, mert ott kevesebb ilyen undormány van. Kevesebb ilyen körmedvény. Ja, jó, kösz. Hát ugye honnan tudtam volna ezt, hogy ez egy kurva kabát. Amúgy kösz, tényleg. Remélem elég volt neki. Tényleg remélem. Nagyon remélem. Agyon lövöm. Miért nem tudom meglövni? Hallod? Lövési képességem az egyenlő a közel a nullával. Még ezzel is. Hallod? Én megölöm. Hogy? Nagyjából meghal. Már elnyomok egy mentést, utána mindent tudok csinálni. Én egy isten leszek. Van ott, aha, szerintem is basszus. Várjál, hadd nézzem, mit írtak. Csinálj így egy mentést. Tudom, nem kell mondani köszi. Kinyitom most is. Nem tudom, 6-kor? Parkabát, egyszer nyitott újba. Amikor már régóta voltak, sokan verekedtek már ott. Biztos, hogy még adom, menni fog, bízunk benne. Hát igen, tényleg menni fog, de már rosszul vagyok, könyörgök, engedjenek el. De az baj, hogy ilyen lángszórom sincs, hogy minek kéne nekem lennie amúgy.
Jaj, de tök hülye vagyok, hát fú, rossz fele jöttem, mert itt is úgy át kell mennem. Bazd meg. Hallod? Itt 2 is van ráadásul amúgy. Mindegy. Ne! Úgy. Én ezt nem nyírom ki. De itt is megkerültük Claire. Ó, bazd meg. Hogy miért öl meg egyből? Ez egy szar. Még nem jön, mert ez egy fos, még nem értem oda kell. Ez egy szar, te hallod? Csak ez miatt döglök meg. Amúgy nem játszok olyan rosszul. Jó, oké, ezt már láttuk. No, oké, mehetünk. Hello. Mehetünk. Fú, még jó, hogy most mentettem. Agyfasz a köbön. Nem tudom. Az álmos? Igen, tudom. Ott itt írogatnak amúgy csoportba. De ezek nem képesek bejönni, fú, saragszok rájuk. Az almával nem tudom mi van, eltűnt. Úgy. És egyiket csak kellett használnom. Ügyes vagyok. Nem ez? Hova? Nem ide kell ezt bedugni? Ja de. Vagy nem? Nem emlékszek már rá. Megette. Nem, ja de ide kell, jó. Megette. Hova? Turmix. So much for the weed infestation. Amúgy egy autószév lehetne. Warning. You have dispersed a dangerous solution without authorization. Your actions have been logged and you may be subject to disciplinary Ezt felszedem, nem baj, nincs hílem. Ez legyen. Most fog jönni apu. Is. Ne, engedjen. Nem most jön? Nem most jön? Éreztem, mi van itt. Ne. Ez nem lesz egy készen, bazd meg. Ó, ez egy fos. Ne. Oh no. De nem! Ez mi? Hát te mire jó akkor szerinted a flash gránát? Hát nem arra, hogy elvakítsad? Nem bírom. Ez egy szégyen. Könyörgök, valaki vegye el tőlem ezt a játékot. Eladom 5000, jó? Kirakom a Vintage-re, vigyétek. Hagyjad már melegeket. De most esküszöm. Nem akarom. Még egyszer oda menni. Autószévet, könyörgök, autószév. Miért nincs autószév a játékba? dispensing solution now. Egy izét kérek a játékra, mi ennek a neve? Mi ennek a neve? Frissítést kérek rá, amikor normálisan működnek a dolgok. És másik játékokat fikáznak, meg ez egy szar. So much for the weed infestation. Meg ez. Amúgy jó napom van ma, de ez a mostani, ez nem jó. A dangerous solution without authorization. Jó van, menj apád paszára. Actions have been logged and you may be Fölveszem gyors, úgy. subject to disciplinary measures. Hát tényleg nem. Pedig jó lenne. Nyomnának rá egyet. Engedj el! Engedj el! Ne! A... Magam.
Flash gránátom van csak, semmi más. Az a mire megyek? Hát semmire. Tényleg nem mész semmivel a flash gránáttal. Semmire. De én nem tudom lelőni se, semmim nincsen. Most ezzel meg lőhetem, tessék. De hogy kettő is van. Jó, akkor lövöm őket, mint az idióták. Hogy... nem bírom. Én lövöm. Én próbálom a kis gecieit lőni. Hallj meg te is. Hallod, rálövök egy izényi tárat, bazd meg. Meghaltak? Na végre. Hát most már ideges. Lassan, de jön, ja. Mentés! Hát ja, lesz lassan Rezi 9, jó lassan. Fú, de viszked az órom. Ideges leszek. Ja, de nekem valószínűleg én nem fogok vele játszani, mert nincs PS5-öm. Sajnálatos módon. Várok. Mire várjak? I'm back into our allegiance soon. Nem kérem. Aha. Na itt már van autosave, tök jó. Ó, S. Még jó, hogy nem raktam le, majdnem leraktam. A radiátor csövembe, honnan tudod, hogy van radiátorom? Mi nem veszem föl a kazettát, mert nem akarom megnézni. Tudom, mi van benne. De kell bele, akkor ugye visszamegyek, nem lesz baj, nyugi. Kell a rossz sebnek a kurva kazetta. Vagy ezt kötelező megnéznem? Nem akarom megnézni. A kazettamánia. Az előzőt se szedtem föl. Hát igen, nekem nincsen olyanom. Én csöves vagyok. És tessék, most megnézem, de nem kellett volna megnézni akkor. De láttam már, nem lehet kiszkippelni? Tessék, kiszkippelem. Hát már annyiszor láttam, és ezért kellett megnéznem, hogy tudom, hogy mi történik benne. Tök jó. Kösz, mondtam, hogy ha nem kötelező, nem akarom megnézni, de végül is, se baj. Erőtessétek rám a hülyességet, hogy menjen az idő. Jaj, meg nem tűnik el se innen. De jó. A levegőbe vagy. De csúnyák. Köszönöm a követést. Nagyon kedves vagy. Megtetted ezt velem. Várjál, még nem mentek. Igen. Jó lesz ez, és akkor ezt meg nem tudom, Ja, de várjál, ezzel. Ja, úgyhogy... amúgy belelúg nagyon a szemem a hajamba. Mi van? A hajam a szemembe, szóval mindjárt. Így. Ja, igen, oké, megbeszéltük. Te játszod, én meg lesztreamelem, csak legyen PC-d is, akkor minden oké. Majd laptopod, az is jó.
Ebben mi kell? Ja, semmi. Damn it. Igen, That. tudom. Alright. Megfogad, le van szarva, de amúgy le kellett volna mentenem, tök hülye vagyok. Hell yeah. Got it. Got it. Na most engedj el lementeni. The antiviral agent. Gotta get back to Sherry. És ha meghalok, akkor mi van amúgy? Csak én kapok agyfaszt. Hát igen, nem, te játszod, én meg nézem. Majd mondom, merre menjél. Azt mondják, hogy vegyek gamer PC-t, mert hogy az sokkal olcsóbban kijön, mint ha vennék egy PS5-et, te hülye vagy amúgy, őszintén. Miből szülöm? Amúgy én leszornám, és elférnék előle. Nem tudom ki, hogy van vele. Your ass again. Várjál, amúgy meg kell néznem, hogy a TikTok nem fog kibaszni. Pillanat. Jó, még elvileg nincs semmi. Jó. Mert néha kiírja azt, hogy inaktív vagyok. Tudom, hogy boss fight lesz, de nem mondd el, hát tudom. Annyiszor játszottam már meg le. What the hell is this thing? That was my husband. She is my creation! Oh! William! De tudom, de könyörgök, létszi, ne mondd el. Könyörgök, létszi, ne mondd el, mi történik benne, mivel láttam már a játékot. Nem egyszer játszottam ki, és nem először látom. Szóval légy szíves, ne mondd el, mert tudom. Köszi. He was your husband. Honestly, we were more married to our work than each other. Igen. Hát de hogyha nem is prót leszem még akkor is, szóval. How could you just leave her all Légy alone? szíves, Well, ne Raccoon mondd City el, burned to hell. mert tudom. Köszi. I couldn't let my daughter grow up in a world with a G-virus in it. But that's no excuse. Ez fője, én ott hagytam volna a gecibe. Ja, úgyhogy aki olyat mond, hogy vegye egy gamerpécét, azt vegye is meg nekem, mert nincs pénzem. Csóró vagyok, van 1700 forintom. Remélem elég. 1700 forinttal nem megyek sokra, az a baj. Sorry. Valószínűleg sokra megyünk. No. I got this. You should take care of Sherry. You don't know what you're up against. I have a pretty damn good idea. Whatever you do, don't stop until it's finished. Trust me. Trust. This ends now. Miért Leonnal vagyok? Mi van? Ne haragudj! Mi van? Mi a fasz mondasz? Az egyik kapacitásod az mennyit ér amúgy? Ne érdekel, hogy megdöglök. Most látod miattad megpusztulok amúgy, ez a te hibád. De most meg kell igazítanom azt a szart a fejembe. Szóval ne haragudj, miről beszélsz? Kérdés, miért írod, hogy miért Leonnal vagyok? Ha azt tudod, miért nem? Azért nem vele vagyok, mert én nem akarok vele lenni, és nem kell ennyire Leon buzinak lenni mindenkinek. Köszi! Nekem is Leon a kedvenc karakterem, de nem kell mindenkinek Leont körbenyalni, csak azért, mert a Leon. Jó? Köszi! Úgyhogy valószínűleg nem tudom, kisgyerek vagy, én nem tudom mi van veled, de ennyire Leon buzinak nem kell lenni. Csak köszi. De kislépett, szóval mi a fasz? Annyira utálom az idióta embereket, mentsetek meg, könyörgök. Rosszul vagyok, nagyon. Idióták hátán. Hogy lehet ilyet kérdezni? Legalább valami normálisat kérdeznének. Hol van itt a cucc? Adjál már egy zöld szüdet, létszik. Please, játék, adjál valami cucc.
Az ezzel sokra megyek, ezzel is mondjuk. Várjál? Ezt megnyomom, nem tudom hozzá rakni. Ez nem normális itt amúgy. Mivel lőjem? Hát semmim nincs, amivel tudnám úgy lőni. Tessék, kapni ilyet. Die. Várjál. Dehogy 40, csak 27. Mi a fasz? Ne legyél hülye! Vagy nem 40 éves. A 6-ban annyi majdnem. 34, azt hiszem. So guys, don't be doomed. Megdobom ezzel. De ne került ki a kutya. Ki kerül itt? Most nézd meg. Hagyjál. Hagyjál. Az se kell. Ez jó cucc. Akkor kitörlöm mondjuk. Ez, mert ez nem kell amúgy. Az egy fos, hagyjál, nem kell. Mire megyek ezzel? Semmire, no. Hát tényleg, hogy lehet ilyet mondani, hogy 40 éves a gyerek? Ne! Jó van, én próbálkozok. Annyira nem érdekel mama, majd mint az a játék. Tessék, robbanj föl. Megyél egy kis ólmot. Ez mi? Hallod, ez mibe való? Ez miben jó, aló? Ja, az melyik? Olyanom nincs is. Mindegy. Én csak healt kérek amúgy. Halál. Hát ez szép. Nem ad healt a játék. Hát de leboxollak, hát ekkora hülyeséget, ha nézd már, hogy lenne 40 éves, te jóisten. Egyik játékban sem 40 éves. Meghaltam, megpusztultam, megevett a rosszabb. Mi evett meg? A rosszabb. Mennyire nagyon? Miért nem jó az internet a telefonomon? Ja. Mit mondasz? Bekapcsolódik a Bluetooth-on folyamat. Igen. A Leon SKH. Viccelek. Úgy meghaltam, mint a húzat. Jó, ez meg már nem érdekel. Amúgy nem tudom, miért nem mehetek el, csak úgy. Fogom magam és elmegyek. Amint úgy értem, hogy izé. Szia. Nem érdekel ez az ember. Nincs ilyen lövedékem nagyon, amivel lőhetném. Hát de ilyen mondjuk van. Adjál, ember, belémülök egyet és bajom lesz. Legalább lehetne dodge-olni vagy valami, de nem lehet, meg egy fos. Ebben a játékban nem lehet semmit, ez egy rakat szégyen. Szar, ez nem kell. Healt adjon a játék amúgy, ez már hiányzik. Ez se kell. Aj, ebből is van vagy 100 millió, nem kell. Úgy, oda. Mondom, healt adjon, de nincs heal, nincs pénz hírre, amúgy. Ez igazság. Healt nem kapsz, ebben a játékban nincs heal, nem kapsz. A dísznek van. Hello! Maradjon egy kapacitásom, amúgy nem tudom figyelni, mit írtok, ma játszok, köszi. Tedd már el, bazd meg. 2, de sokra megyek 2-vel. Ez se kell. El akartam menni előle, de túl gyorsan dobta rám. Meghalok! Ez mi ez? Meghalok! Nincs heal, de lőszer van. Hát ezt észrevettem. Megalom magam. Unalmas kicsit. Folyamat meghalok. A vége rosszabb, amikor a Mr. Bean-nek kell megharcolni Leonnal. Az annyira azért nem játszok Leonnal, mert nem tudom a végét megcsinálni. Hát múltkor fél órát itt ültem. Nem szeretem, amikor nagyon nehéz amúgy a játék. És miért nem működik a wifi-m amúgy? Nézem a telefont, és nem működnek a dolgok. Szóval mi a agyfasz. Ezerrel agyfasz.
Na most csak már örülnék, ha vége lenne, tudod. Az eleje olyan jó csillás volt, annyira hiányzik. Class A breach detected. Class quarantine until target. Tényleg annyira az eleje, az masterpiece, az nagyon jó. De ez a rész, ez nem jó semmire. Ez a rész, ez egy tényleg egy rakat szar. Meg ilyen, hogy heal sincs, azt tudom hol vagyok. És olyan, hogy minden a másik oldalon van. Hát vele se könnyebb, de... Ó, van heal, ó. Akkor mit dobjak ki? Ezt nem tudom kidobni, az a baj. Kidobom ezt. Ez kelleni fog. Na, heal mégis van, látod? Mégsem vagyunk annyira elveszve. Várjál, mit csináltok? Hello mindenkinek, lehet mégsem tartozom valami egyszerű. Hát igen, félrekeresnek tűnik egy bosshoz már. Hát nem tudom miért kell egy játéknak nehéznek lennie. Nem szeretem, hogyha nehéz egy játék, szóval... Ja, az nem nekem van kitalálva. Ez jó cucc, baszki, de folyamat ezt ki kidobálni. Mert zöld füvet meg nem ad. Nem úgy megtölteni amúgy. De... Apád, de googolni se lehet amúgy. Na, takarodj! Látod, ez meg nem ér semmit, szóval... Lövöd is, le se szarja. Pocskos kicsit az emberünk. Lövöm. Nem tudom mit, de lövöm. Áááá! És igazából elfogyott az egyetlen hát nem segítségem, de mondhatni. Az. Csak egy heal feltöltésem marad. Amúgy, szóval... Ez tök jó, hogy el se találja amúgy. Ne. Az baj, nem tudok hol van neki minden. Jó, oké. Eddig nem rossz amúgy annyira, nem haladok olyan rosszul. Vagy de? Lehet, hogy de. Rádobom ezt így. Ért valamit legalább. Ne. Nem tudok arrébb menni, more. Halál. Látom, hogy írtok, de nem tudom elolvasni jelen pillanatban, szóval nem tudom meglőni sem. Jó shotgunt adhatott volna a játék. Amúgy ez tök hülyeség ez a fegyver, szóval... Így. Most ez jön utánam vele a szikra. Meglövöldözöm. Gyere! Ne! Úgy. Na, addig megnézem, mit írtok. 27 órát. Mi van? Hát tudom, hogy a szemeken könyörgök, ne legyen hülye senki, könyörgök, mert annyira ideges vagyok már. Tudom, elmondtam 3-szor, hogy tudom, hogy a kurva szemeit kell lőni. Nem. Hogyha ezt nem értitek meg, valaki nem érti meg, akkor sajnálom, lépjen ki a live-ból, mert fölidegesít azzal, hogy hülye. Köszi. Tudom, hogy a szemét kell lőni, de nem tudom eltalálni a szemét, mert nagyon rosszul célzok, úgyhogy nekem ne nézzen senki. Lövöm. Hoppá, hogy üres. Meg jó, hogy kidobáltam azokat a szarokat belőle. Nincs is ott már szeme. Nincs mit lőni. Hát kicsit, de már felföldegesítek az emberek azért. Tudom, hogy a szemeit kell lelőni, ez egyértelmű volt, hogy a szemeit kell lelőni, eddig is azt kellett, csak nem látom, hova lövöm.
Min van? Ó, de ezzel nem megyek sokra. Meglövöm először ezt. Úgy lövöm a szemeit. Meg lehet nyugodni, csak nem találom el se. Nem mozog? Látod? Elmozog. Hogy lövöm így a szemét? Én lövöm. Előbb belelövöm az utcára. Na, ott vannak a szemei. Nem is itt van. Itt vannak. Micsoda? Senki ne jön el, hogy mit kell csinálni, ahogy is tudja, mert ez csak... De tényleg földegesít, tehát miért ne tudnám, mit kell csinálni? Hát mindenki azt hiszi, hogy még soha nem játszottam vele. Most oké, hogy a játszásom van néha, úgy tudják, amúgy meg nem. Nem vagyok azért, hogy fos. Próbálom a szemét lőni, hát azt csinálom. De ennyire professzionálisan nem tudom megcsinálni a dolgokat, úgyhogy ezt harma nem tudnám kijátszani. Normális egy kényszenvedés nekem. Ez mire jó amúgy? Ebbe? Vagy mi ebbe? Aha. Várj egy kicsit. Aha. Hozzá. Nem jó. Így. De mi? Ne, L2, csinálom, mi van? Mi van? Mi van? Mi van? Ez egy szar, mi van? Most már legalább tudom, ez mire jó. Mi van? De legalább lett volna egy olyan, hogy jelzi, vagy én nem tudom mi az, hogy odajön hozzám és megöl. Mi? Vagy legalább lenne boss fight közben egy ilyen szév, egy ilyen kis szar szév. Nem, halljak meg a gecibe. Tök jó. Ez egy fors játék, letörlöm a gecibe. Soha többet nem játszom ki. De amúgy nem szoktam szétbaszni, más, nem tudom. Idegesül, akkor más baszok szét, nem a kontroller. Arra vigyázzok, mert drága, 10 000 forint egy darab, szóval. Még kaptam hozzá, várj be, elhiszem a hajam. Hívén játszok, nem monitorom. Szóval egy monitorolj, egy nagy tévén játszok, nem monitorok, de tényleg nem lesz már belőlem semmi. Hát de nem az, nő, nincs autószép, ez egy szar játék, ez ki az, aki ezt megmeri venni 10 000-ekért, ez egy hülye, komolyan. Az egy hülye, ez meg nem tudom, mit csináljak. Ez meg nem kell igazából, mert nem ér semmit, szóval ezt dobom ki az ide. Úgy sincs itt fű, nem fog lenni jóba semmi. Vagy jó lenni semmibe. És nem is ment rá! Ó, bezzeg. Vagy ez elvileg jónak kéne rá lenni. De jó, hogy nem sikerül meglőnöm soha. Most jön az, hogy ezt teszem shortcutba, mert ehhez van ilyenem. Engedj veszélyt meg. Aj. Hát oké, nagyon szépen szétverlek, én szétverlek. Csak ezt szedtem a hírt, amit volt valahol. Hol volt a hír? Azt se tudom. Az volt a legjobb, amikor valaki úgy írta a hírt, hogy mivel hír. Hallod, Geci, hol volt a hír, baszod? Nem tudom. Én de tudom, hogy szerintem. Csak tisztában hol lehetett. Aha, baj. Nem baj, vagy nem baj annyira. Nem értem, mi volt ez a pénzkapért a dolog, de lassan nem fogom érteni, ha most mindjárt elmondod, köszi. Kezdünk jól haladni, és annyira nem rossz. Volt valahol olyan pici szar, nem?
Egyben. Na, ez nem jó. Ez se kell amúgy. Elmészked az órom. Hát ez tényleg, ez katasztrofális. Amúgy nem tudok nem csinálni. Ezt nem is láttam, hogy itt áll mögöttem nyom meg Claire. Úgy. Takarodjának. Lábát kéne már csak kilőni amúgy. Lelövöm, nem történik semmi. Na, gyorsan. De mi ez? Hát nem igaz. Ne érdekes. Ez egy szar boss. Utálom. Egyik legrosszabb boss a világon. Én lövöm. De tök jó, hogy elakadtam mellette, mert minden nem engedte a játék. Ez tényleg egy boss. Ó, azt a geci. Halál. De amúgy ahhoz képest elég sokat haladtunk van. Nem tudok előle úgy elfutni, hát hova fussak? Kérek még heal. Hol a healem, amit megérdemlek? Ez egy rakat szar játék. Soha ne vegyétek meg. Nem ajánlom, a Resident Evil 2 ez egy szégyen játék. Tényleg nem ajánlom senkinek, semennyire nem. Ennyi voltam. Legyen az, hogy ezt majd holnap megcsináljuk, mert most már nincs több kedvem hozzá. Sajnálom, Forezi 3-ban olyan könnyű az a boss, úgyhogy holnap folytatjuk, mert én ez már ideges vagyok, köszi. Én nekem ez már nincs idegerőm, semmi idegem nincs hozzá. Úgyhogy nem kérek belőle, köszönöm. Soha többet, elég volt, nem. Ez egy olyan játék, hogy nem, ez egy fos. Ki ezt szereti, az menjen a rákban, nem tudok rá mit mondani, ez egy bolond. Úgyhogy igen, mindenki gyors írjon az elköszönést. Úgy szar a netünk itthon, nem tudom miért. Én már rossz netre vagyok rácsatlakoztatva. Jó. Úgyhogy mindenki gyors köszönjön el. Úgy, remélem holnap megjön a csomagom, mert ha nem, nagyon verek valakit a pakettánál. Igen. Jó,